Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Csörnyei Géza, a Fővárosi Vízművek vezérigazgatója. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Csörnyei Géza, a Fővárosi Vízművek vezérigazgatója. A beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Péntek délután majdnem 2:30-tól rögzítjük. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! Köszönöm szépen, jó napot kívánok! Főváros ivóvíz minőségét az árvíz bármilyen formában veszélyezteti, vagy nem? Az árvíz időszak az természetesen egy jóval nagyobb kockázata a főváros vízellátása szempontjából. Ez ugye látni kell azt, hogy pontosan hogy is néz ki a főváros vízellátása. Maga ez a rendszer, amit mi működtetünk, és a főváros és az agglomeráció 11 települését kiszolgálja. Ez egészen Kisoroszitól ugye Szászhalombattáig, a Duna két partján, nagyjából 130 kilométernyi területen helyezkedik el. 760-752 víztermelő berendezésünk, kutunk helyezkedik ezen a területen, és ezek nagy része bizony az ártéren van, tehát kint van gyakorlatilag jelenleg a víz szorításában, vagy a víz kebelén. Úgyhogy ezeknek nyilván megközelítése, üzemeltetése, ellenőrzése, ez ilyenkor nagyon speciális körülmény, és nagyon-nagyon különleges feltételek mentén hajtható végre. Hogyan működnek ezek a műtárgyak, ezek a kutak? Ezek le vannak fúrva, és a Duna vizét szívják? Hogy működik? Nem a Duna vizét szívják. Szerencsére olyan kedvező természeti adottságok mentén élhetünk, mint a Duna ezen a közép folyó mederszent szakaszon. Ez ugye azt jelenti, hogy itt az elmúlt évezredekben gyakorlatilag egy vastag kavicsréteg képződött, ugye, amit a Duna szépen lehozott a hegyekből, és magával görgetett, és lehet látni, hogy valaki kiutazik Ausztriába, és végigmegy egy patak mentén, egy folyó mentén, ugye látja, milyen szép kerek kavicsok vannak a mederbe. Ezt a víz folyamatosan görgeti magával, főleg ilyenkor árvíznél ugye nagyon komolyan átmozgatja a meder alját, és folyamatosan hozza lefele, itt pedig nyilván lelassul a folyó, és építi a szigeteket. Leteszi a kavicsot. Leteszi a kavicsot, lett belőle ugye Szentendrei sziget, Csepel-sziget, Margit-sziget, Hajógyári sziget, stb. Tulajdonképpen a sziget köztől egészen Belgrádig gyakorlatilag ilyen jellemzőkkel bír a folyó, és az évezredek alatt képződött 20-30-40 méter vastag kavicsrétegnek a különböző jó vízadó képességű szelvényeiből tudjuk termelni azt a vizet, ami ezen a kavicsszűrőn keresztül hosszú-hosszú idő alatt lejut tulajdonképpen a kutaknak az úgynevezett víznyerő csávjáig, a vízadó rétegéig. De ebbe mindenféle víz van, beszivárgó csapadékvíz is van, meg Dunavíz is van, tehát összességében a talajból szívja a vizet? A talajból, de azért ez nem ilyen egyszerű. Tehát ez a kavicsréteg azért nyilván elsősorban a Dunából táplálkozik. Ugye erre szokták azt mondani, hogy a Dunának van egy látható folyószelvénye, amit ugye látunk, hogy folyik ez a víz, és hát nagyjából még egyszer ilyen mennyiség szépen lassan csorog mellette tulajdonképpen a meder alján, a meder alatt mélyen a földbe. Ebben a kavicsszűrőben nagyon lassan halad előre és mozog benne folyamatosan. Ez a kavicsszűrő, ez mennyire hatékony? Az ember egy kavicsot azt ugye lát, de például egy baktériumot nem lát. A kavicsszűrő az kiszűri a baktériumot. Nehéz elképzelni. Ugye ez egy eléggé speciális réteg, hiszen ebben a kavicsrétegben különböző méretű kavicsok vannak. Ez egy ilyen nagyon különböző méretekben, egy ilyen nagyon átfrakcionált, egy ilyen nagyon teljes frakciójú szűrőréteg, és azért izgalmas, mert mivel a víznek gyakorlatilag viszonylag magas az oldott oxigén tartalma, ezért ezeken a kavics felületeken nagyon szépen megtelepednek a különböző bacik, meg különböző életformák, és hát bizony ezek pont arról híresek, hogy a vízben lévő szerves anyagot és minden más tápanyagot hát azonnal magukévá tesznek, és azonnal megesznek. Ez tulajdonképpen a meder felső 10-20 cm-ében gyakorlatilag lezajlik minden ilyen folyamat, tehát amit mélyebbről tudunk termelni, az garantáltan nagyon nagy tisztaságú víz. Azt kell elképzelni, hogy például amikor 2010-ben a vörösiszap katasztrófa volt az ajkai vörösiszap tárolóba, és ugye az a Rábán, illetve hát az Öreg Dunán keresztül ugye bejutott a Dunamederbe, akkor bizony mi sem tudtuk, hogy pontosan ez a szennyező, ez milyen hatással lesz a fővárosi vízellátásra, és bizony nagyon komolyan vizsgáltuk az akkori helyzeteket. De a nagyon speciális molibdén, illetve oldott alumínium szennyező, egy nagyon nehezen kiszűrhető és nagyon nehezen eltávolítható szennyező a vízből, még azt is teljes 100%-osan eltávolította ez a szűrő, gyakorlatilag megvédte a fővárosi vízbázist a szennyezéstől. Ugye ilyenkor, amikor árvíz van, akkor a folyam olyan helyeken is jár, ahol korábban nem szokott járni. Ott lehet mindenféle szennyezés, amit az
az emberek odahordanak, ami már évek óta ott van, a pöcegödörtől kezdve az alumíniumig, az akkumulátortól kezdve a fáradtolajig, bármi lehet. Ez elvileg most ilyenkor bejön a folyóba. Ez veszélyes szennyeződés, vagy ez a kavics speciális réteg ezt képes kezelni? Ugye az a víz, ami a folyóban ilyenkor folyik, az bizony veszélyes. Ezt látjuk a színéből, látjuk a viselkedéséből, látjuk a rajta úszó tárgyakból, a szennyezőkből, és hát fel is hívják a figyelmet, hogy nyilván, aki a védekezésben részt vesz, hogy a folyó közelébe megy, az számoljon avval, hogy nyilván sokkal komolyabb higiéniával, sokkal komolyabb közegészségügyi előírásokkal kell ezt kezelni, kezet mosni, tisztálkodni, hiszen sokkal könnyebben el lehet kapni most a Dunavíz okán bármilyen betegséget, mint egyébként egy normál medri, normál vízjárású időszakban, hiszen abban fürödni is lehet gyakorlatilag, hogy a számos esetben állapítják meg a hatóságok, hogy annyira tiszta a Duna most már, hogy akár fürdésre is alkalmas. Halacskák úszkálnak benne az ember lába mellett. Hát most nem az. Ugye ebben az időszakban gyakorlatilag nyilván rengeteg olyan plusz szennyező bekerül ebbe a vízbe, ami veszélyezteti és kockáztatja ennek a felhasználását, meg a használatát. A vízbázisunk, tehát a termelt vízbázisunk viszont annyira távol van ettől a szennyezett víztől, hogy az elérési idők, illetve az a meglévő biofilm szűrőkapacitás, ez megóvja. Ezt a 13-as árvíznél is sikerült bizonyítani, gyakorlatilag ott hosszabb időszak alatt vonult le az ár, majdnem 2 hétig tartott, de ott is folyamatosan biztonságos volt a főváros vízszolgáltatása. Vannak olyan területek, ugye számunkra a probléma az ott keletkezik, ahogy ön is mondta, hogy ugye most olyan helyen is kialakul ez a víztakaró, ez a vízborítás, ahol egyébként nem. És nyilván ugye, ahogy mondtam, a kutyáink a nagyvízi mederben vannak, de nyilván nem a vízbe. Ilyen árvízkor viszont nyilván oldatlanul víz alá kerülnek, és ott egy felszíni vízbetörés, egy műszaki meghibásodás, egy bármi probléma, ami egyébként kontaktba hozhatja a tiszta ivóvizet a Dunavízzel, az nyilván egy óriási kockázat. Erre vannak különböző technológiai intézkedéseink, különböző folyamataink, amik ezt hivatottak megelőzni, hogy ne kerüljünk ilyen helyzetbe, ne jusson be a Dunavíz sehol a termelt vízbe, vagy sehol a tiszta ivóvízbe. Mit kell csinálni ilyen nagy árvíz idején a termelőkutakkal? Mindegyik dolgozik tovább szépen, vagy attól függ, hogy melyik hol van? Hát így van, tehát ahogy korábban is említettük, 2 kategóriára lehet osztani a kutyáinkat. Dunavízállás függvényében vannak olyan kutak, amikről tudjuk, hogy nem fognak tudni biztonsággal működni, mert nem olyan a kialakításuk, nem olyan a kiépítésük, vagy nehogy Isten a villamosenergiaellátásokat lehetetlen életbe tartani. Ezeket ugye az árvíz előtt lezárjuk, biztonságba helyezzük, úgy igyekszünk fölkészíteni őket, hogy az árvíz levonulás után minél gyorsabban üzembe lehessen majd ezeket a kutakat venni. És vannak azok a kutak, amikről tudjuk, hogy biztonságosan fognak működni, ezeket pedig nyilván igyekszünk folyamatosan üzemben tartani, folyamatosan ellenőrizzük. Ott nagyon fontos az, hogy minden nap kijussunk, vízminőségvizsgálatokat végezzünk, illetve lássuk azokat a paramétereket, amik mentén bármilyen kockázat is fölmerül az ivóvízszolgáltatással kapcsolatban. Hogy kell egy ivóvíz termelő kutat elzárni? Az ember a saját kerti kutyából tudja, hogy elzárni könnyű, de ha elmegy a vízoszlop, akkor újraindítani azért sokkal-sokkal nehezebb. Így van. Ugye árvízi időszakban, hogyha egy üzemelő kutunkkal probléma van, bármilyen kétség merül fel az ott megtermelt víznek a minőségével vagy a mennyiségével kapcsolatban, akkor a kollégák azonnal intézkedéseket tesznek. Ilyenkor szoktuk azt mondani, hogy üritőre forgatjuk a kutat. Hát ugye itt nem a kutat kell forgatni, hanem itt tulajdonképpen arról szól a dolog, hogyha beigazolódik a vízminőségi gyanú, és ki kell vennünk a kutat a termelésből, tehát nem tehetjük a vizet a termelt csatornahálózatra, akkor úgymond üritőre állítjuk, tehát megfelelő tolózás zárásokkal, átállításokkal nem állítjuk le a kutat, nem zárjuk le, visszavesszük a termelését biztonságos szintre, és kidobjuk tulajdonképpen a Dunára az általa termelt vizet. Ennek ugye azért van jelentősége, hogy ne kelljen megállítani, és innét kezdve gyakorlatilag az árvíz levonulásánál minél gyorsabban lehessen abba az állapotba jutni, hogy letisztítjuk, lefertőtlenítjük, kitakarítjuk, és újra üzembe lehessen venni. A termelőkutakból hogyan és hova jut az ivóvíz? Azért kérdezem, mert valószínűleg a csővezetékek egy része is nagyobb igénybevételnek van kitéve a nagyobb fölötte lévő víznyomás miatt árvíz idején, mint általában. Ez lehet, hogy jó, de lehet, hogy rossz. Igen, ugye normál esetben a csőhálózatnak nagy része azért általában a talajvízszint fölött van, és nyilván a talajvíz terelés az nem jelent számára ebből a szempontból kockázatot, de nyilván az árvíz időszakban elsősorban a termelőterületen lévő úgynevezett gyűjtő csatornák, azok bizony vízborítás alá kerülnek. Ezeknél a csatornáknál, ezek alacsony nyomású csatornák, itt nagyon fontos, hogy folyamatosan felügyeljük ne csak a csatornának a működését, hanem a csatornában kialakuló hálózati nyomásnak a szintjét, és ezt ugye mindig magasabb értéken tartsuk, mint az árvízi szint, annak érdekében, hogyha bárhol bármilyen meghibásodás történik, akkor ne kintről befelé folyjon a koszos víz, hanem inkább bentről kifele a tiszta víz. Tehát
tehát védjük gyakorlatilag a bent lévő. Tehát mint egy laboratóriumban, amikor túlnyomást csinálnak bent, hogy rossz az ajtó, akkor kifele menjen, vagy fordítva, hogy ne legyen szennyeződés. És ugye ezt nyilván finoman kell csinálni, meg óvatosan kell csinálni, hogy ne terheljük túl a rendszert, hogy figyelembe vegyük ugye azokat a sajátosságokat, amik mentén ez a megjelent magasabb víznyomás, ugye nyilván kicsit labilisabbá, kevésbé stabilá teszi az egész vezetékrendszernek az elhelyezkedését, hiszen nyilván ilyenkor az érzékenyebb, a vízmozgása érzékenyebb a Dunának a jelentős sodrására, az esetleges fölötte úszó nagyobb szennyezőkre. Tehát nyilván ezekkel óvatosan kell bánnunk, de egy nagyon finoman kiépített úgynevezett technológiai rendszerünk, egy ilyen monitoring rendszerünk van, amit folyamatosan egy SCADA rendszeren keresztül kontrollálnak a kollégák, és hát most azt tudom mondani, hogy egy automatizált rendszer figyel arra, hogy az a túlnyomás ez folyamatosan biztosított legyen, és folyamatosan védje a fogyasztókat az esetleges szennyeződéstől. Hogyha automatikus a rendszer, akkor abban a pillanatban látják, hogy valahol nyomásváltozás van, és akkor tudják, hogy ott valami baj van? Hát nem csak a változást látjuk, hanem a rendszer azonnal be is avatkozik, tehát mindjárt mögé teszi azokat a változásokat, amik mentén ez kiegyenlíthető, és jelzi azt, hogy valahol probléma van, és ebben foglalkozni kell. Olyankor ugye el kell gondolkodni azon, hogy ezekből a csatornákból nyilván több van, és párhuzamosan helyezkednek el, hogy kivesszük, másképp üzemeltetjük, emeljük a nyomást, és ráadjuk azt a többletmennyiséget, vagy bármi hidraulikai beavatkozást teszünk annak érdekében, hogy biztosítsuk a folyamatos biztonságos üzemet. Az, hogy párhuzamosan vannak a csatornák, ez azt jelenti, hogy ha valamelyik kiesik, akkor a másikkal lehet azt pótolni? Tehát azt én otthon nem érzem meg a fürdőkádban? Így van, ezt otthon nem érzi meg a fürdőkádban. Ugye pont ez a lényeg ennek a rendszernek, gyakorlatilag kell ez a túlbiztosítás egy ilyen rendszeren, hogyha bárhol gond van, akkor igenis legyen olyan párhuzamoság, legyen olyan párhuzamos kapacitás, ami egyébként át tudja venni a terhelést, és folyamatosan tud ezzel működni. Ezek ugye folyamatosan együtt működnek, de ki tudják váltani egymás kapacitás kieséseit. Említette, hogy a Dunán ilyenkor úszó hordalékok is veszélyt jelenthetnek. Most nagy víz van. A kis víz a veszélyesebb, akkor is jön hordalék, vagy amikor nagy vízben jön a hordalék? Hát ugye mi egy eléggé jól felépített kockázatkezelési rendszer mentén működünk, és ebből a szempontból két olyan kockázat van a fővárosi vízműveket, tehát a fővárosi vízellátás szempontjából, amivel kiemelten kell foglalkoznunk. Az egyik ugye nyilván az árvíz, hiszen most erről beszélgetünk. A másik pedig ugye ez kevésbé nyilvánvaló, de bizony a kis víz, tehát amikor 1 méter alatt van a Duna vízszintje, az is nagyon speciális üzemeltetési körülményt jelent számunkra, és hát ugye 2021-ben volt talán 37 cm-es Dunavízállás, akkor ugye olyan tartományban mozgott a Duna, amivel még soha korábban, akkor ugye az egy külön tanulási időszak volt, hogy számunkra is, hogy hol milyen kockázatok mentén kell biztonságosan működtetni és kezelni a rendszert, de bizony a kisvíz ugyanúgy jelentős kockázatokat jelent a vízellátás biztonsága szempontjából, különösen, ha nagy nyári fogyasztás van. A kisnyomású vezetékhálózat a sérülékenyebb elméletileg, vagy a nagynyomású vezetékhálózat? Vagy attól függ, hogy mikor építették, miből van, vagy még 22 más tényezőtől? Hát nagyon sok tényezőtől függ. Ugye most az árvíz alatt alapvetően a kutainknak a biztonságos üzeme, a kutak víztermelése az elsődleges, mert az a legfontosabb. Ugye azt látjuk, és 13-ban végig is ez volt azt mondom, hogy legmelbevágóbb tapasztalat, hogy a 13-as, 890-es, 890 cm-es vízállásnál azért a kutyainknak majdnem felét elvesztettük vízminőségi probléma, vagy egyéb más üzemeltetési nehézség miatt. Tehát nagyon lecsökkent az üzemeltethető kutak száma, és akkor ugye ne felejtsük, hogy 13-ban gyakorlatilag az árvíz után azonnal hőségriadó volt. Ugye ez egy júniusi időszak volt, és kellett a víz. Az egy komoly megterhelés volt azért a főváros vízellátása szempontjából. Most azért alacsonyabb a vízjárás, ugye most 850 cm-ről beszélünk. Még messze nem tartunk itt, hogy a kutak 40-50%-át ki kellett volna vennünk. A mai jelentés alapján 100 000 köbméternyi napi kapacitást kellett leállítanunk az árvízt megelőzően ugye a felkészülés egyében, és nagyjából 30 000 köbméter az, amit azóta vettünk ki, 2 nagy kútcsoportot kellett leállítanunk ilyen vízminőségi bizonytalanság miatt. Ezeket a kollégák nagyon gyorsan, korán észlelték, és viszonylag gyorsan intézkedtek rá, úgyhogy már a betáppontoknál sem volt kifogása a vízminőséggel kapcsolatban, annyira gyorsan tudtak reintézkedni. És azt kell látni, itt az elmúlt évek fejlesztései azért odáig elvittek bennünket, hogy több mint 100 ponton online mérjük azokat a paramétereket, amik alapján nagyon gyorsan tudunk beavatkozni a kutak vagy kútcsoportok vízminősége miatti üzemváltozásokba. De vízminőséget lehet online monitorozni? Ez nem olyan, hogy az ember vesz egy pipettát, és akkor bemegy a laboratóriumba, vár 2 napot, megvan az eredmény, és csak utána lép? Ugye azt szokták mondani, hogy a klasszikus és úgymond akkreditált megoldás az nyilván ez, mert akkor a mintavételtől kezdve minden gyakorlatilag annyira precízen történik, hogy tényleg 1000 milligramra, meg 1000 nanogramra pontos eredményt kapunk, de ezzel párhuzamosan vannak most már olyan szenzorok, olyan érzékelők, olyan berendezések, amik
amelyik számos vízminőségi paraméternél, ha nem is tudnak olyan pontosságot, mint a labor, de már megbízhatóak ahhoz, hogy jó üzemeltetői döntést lehessen hozni. Na, ilyenekből rendelkezünk mi 101 ponton nagyon sok paraméter mérésével kapcsolatos ilyen szenzorokkal, és ezek úgy vannak elhelyezve, úgy vannak telepítve, hogy a mögöttük lévő rendszert úgymond reprezentánsan tudják mérni, és nyilván arra jók, hogy akkor azonnal oda tudjuk irányítani a labort, meg azokat a kollégákat, hogy leveszik a precíz mintákat, és egész pontosan meg fogják mondani, hogy mi a gond, de már egy határérték sértés közeli állapotot azonnal reprezentálnak, és azonnal információt adnak róla. Mekkora tartaléka van a fővárosnak ahhoz, hogy a kutak egy jelentős részét el tudják engedni? Tehát mennyi az a maximum elengedhető kút, amit a tartalék még fedez? Hát most azt kell mondanom, hogy a mai napon ugye a városnak az átlagos vízigénye az olyan 20 000 köbméter-óra kapacitást jelent, és ehhez képest a mai termelőkapacitásunk, meglévő termelőkapacitásunk, hogy biztonsággal működik, az olyan 41 000 köbméternyi óránkénti vízmennyiséget tudna beszállítani a városban, szükség lenne rá. Tehát most majdnem 100%-ba 100% tartalékkal rendelkezünk. Ez nyilván most a vízállásnak is köszönhető, hiszen ilyenkor gyakorlatilag a standard kutak is sokkal több vizet tudnak adni ennél a vízállásnál, ugye nagyobb az egész vízadóban a víznyomás, és így sokkal több víz kitermelésére van lehetőség. Ha ez elkezd csökkenni, akkor nyilván majd csökkenni fog, de nagyjából tehát a fővárosnál egyébként a korábbi árvízi helyzetből, asszályhelyzetből azért azt látjuk, hogy ez a tartalék kell is egyébként, mert nyilván ez ad egy robosztus tartalékot ahhoz, hogyha baj van, akkor le lehet azokat állítani, amik problémásak. De így most rendelkezünk azokkal a tartalékokkal, amik mentén egy ilyen 8-50, akár 9 méteres árvizet is biztonsággal át tudunk vészelni. Általában akkor a tartalékot kell képezni, hogy az 100% közelében legyen, vagyis a kutakat úgy kell üzemeltetni, hogy annyit adjanak, hogy a tartalék tele legyen? Vagy más szabályban? Általánosságban nem, de nyilván ez a fővárosnál pont a Duna és pont a dunai árvizek, meg a dunai asszályhelyzetek okán sajnos ez azt mondom, hogy szükségszerű és műszakilag alátámasztott és indokolt, hogy ilyen tartalékokkal rendelkezzünk. Ennek a csökkentése nyilván életveszélyes lenne egy olyan szempontból, hogyha egy árvíz ideje alatt ugye jelentősebb kapacitáskésések történnének, akkor ugye nem lenne hova nyúlni. Nyilván olyan helyeken, ahol védett vízbázisok vannak, ahol egyébként mélységi vízbázisok vannak, ahol más jellegű a víztermelés, hogy nyilván ez a tartalék ez csökkenthető, tehát például egy vidéki nagyvárosba, ami távol van mondjuk egy folyótól, távol van a belvízveszélyes helyektől, ott nyilván egy 20-30-40%-os kapacitásra is kényelmesen és biztonságosan lehet működtetni egy rendszert. Itt Budapest környezetében sajnos ez nagyobb ez a tartalék, pont a környezeti kockázatok okán, illetve hát itt azért általában látni kell azt is, hogy a nyári és a normál időszak közötti vízigény különbség is sokkal nagyobb, tehát mi egyébként itt normál üzemben téli időszakban ilyen 400-420 000 köbméter vízfogyasztással működünk, ami nyáron föl tud menni akár 600-620-630 000 köbméterre is egy csúcsidős fogyasztásba. Azért ekkora különbség, 50% fölötti különbség azért nem nagyon fordul elő vidéki területeken. Hol van Budapest tartaléka a Gellért-hegyi víztározóban? Hát összességében van ugye nagyjából 70 helyszínen közel 100 ivóvíztároló medencénk, szerte szél a város különböző területein. Ezeknek az összkapacitása nagyjából 328-329 000 köbméter. Tehát majdnem egy teljes napi mennyiség tárolására képesek vagyunk. Ugyanakkor nem feltétlenül és nem mindenhol használjuk ki ezeket a tárolótérfogatokat maradéktalanul. Ennek ugye két oka van nyilván, egyrészt üzemtanilag ugye sokkal optimálisabban, hatékonyabban lehet üzemeltetni a rendszert, hogyha nem okozok nagy vízmozgást és nagy nyomásváltozást a hálózatba, tehát egy kiegyenlített üzemet biztosítok. Ez pedig egy átlagos közepes töltöttséggel is nagyon jól kezelhető. Másrészt meg nyilván vannak olyan területek, ahol különböző, a fogyasztóvédelmi érdekében nem akarunk túlzott nyomásokat, vagy túl magas nyomásokat előidézni, ott pedig pont a nyomásszabályozás miatt tartunk alacsonyabb szinteket. Nyilván vannak úgynevezett stratégiai tározóink, vannak olyan tárolóink, ahol nagyon nagy mennyiségű vizet tudunk eltárolni, ilyen például az említett Gellért-hegyi medence, ahol önmagában 80 000 köbméter víz tárolására alkalmas kapacitás áll rendelkezésre. Tehát nyilván ezeknek a feltöltésével gyakorlatilag egy kockázatosabb időszakban növelni tudjuk azokat a háttér tartalékokat, amik mentén biztonságot tudunk üzemelni. Említette a fogyasztói biztonságot a nyomás tekintetében. Hát az miért veszélyezteti a fogyasztót? Egy kis kevésbé nyitja ki a csapot, és akkor kevésbé fog folyni. Nem erre gondolt? Viszonylag összetett ez a kérdés. Ugye
A Budapestnek a felszíne az eléggé szabdalt, eléggé összetett. Ugye a budai oldalon látványosan dimbesdombos, a pesti oldalon meg ugye nem olyan látványos, de bizony emelkedik folyamatosan, és ugye a Ferihegy az gyakorlatilag magasabban van, mint a Gellért hegy. Úgyhogy az is egy domb tulajdonképpen, és ez azt eredményezi, hogy mivel a víz az pontosan tudja, hogy mi a vízszint, ezért gyakorlatilag a mélyebben fekvő területeken ugye magasabb nyomást tud kialakulni egy ilyen rendszerben, míg a magasabban lévő területeken a dombtetőn pedig sokkal kisebb. A mi célunk az, hogy olyan nyomást biztosítsunk mindenkinek, hogy a mélyen lakók se érezzék túl nagynak, a magasan lakók se érezzék túl kicsinek, és egyébként pedig ebből az egyenletes nyomásrendszerrel egy olyan kifinomult nyomásszabályzást hajtsunk végre, ami a hálózatot kíméli a nyomáslengésektől és kíméli azoktól a szélsőséges úgynevezett kosütésektől, amik egyébként a tönkremenetelét is eredményezhetik. Tehát, hogy a csőtörések számát tudjuk nagyon szépen csökkenteni avval, hogyha egy finom nyomásszabályzást hajtunk végre ezeken a rendszereken. Ez azért izgalmas, mert azért Budapest vízellátó hálózata, hát be kell vallani, hogy a legöregebb Magyarországon is, meg Európában is. Tehát nálunk 53 év fölött van gyakorlatilag az átlagkora az ivóvízhálózatnak, működtetünk. Hát épp az idei évben lett 200 kilométer a 100 évnél idősebb vezetékeknek a hossza csak Budapest belvárosában. Ez egy óriási szám, tehát ez egy nagyon komoly szám, és nyilván fontos, hogy biztosak legyünk abban, hogy ez a 200 kilométernyi cső, ez még bírni is fogja a következő 1-2 évet, mert ugye nem nagyon látunk egyébként olyan mértékű felújítási forrást, amiből ezt programszerűen meg lehetne csinálni, tehát nyilván ennek még azért működni kell a következő években, és ebből a szempontból nyilván fontos az, hogy mik azok az üzemeltetési lehetőségek, mik azok az apró beavatkozási lehetőségek, amik mentén úgymond ki tudjuk tolni az élettartamát ennek a rendszernek, és még biztonságos üzemben tudjuk őket tartani a következő évekre. És ennek egy fontos eszköze a nyomásszabályzás. Kosütés, így hívják a jelenséget? Igen, ennek a szakmai neve ez a kosütés, gyakorlatilag a vízben egy óriási erő van, tehát pont az árvíz, ami ugye ezt megmutatja, és nagyon látványossá teszi, hát hogy óriási méretű fákat ragadott el mindenhol, és 20 keresztül Budapesten, ugye látszik, hogy hatalmas mennyiségű hordalék van a vízen, ugye mindent víz, tehát ilyenkor a vízben ugye érezni lehet és látni lehet, hogy micsoda erő van a vízben, amikor ugye főleg az árhullám jön az elején, hogy akkor fölgyorsul tulajdonképpen a vízmozgása, amíg az árhullám emelkedik, és látványosan nagy erővel tör be mindenhova, ahova be tud törni. Hát gyakorlatilag a csőhálózaton belül is tulajdonképpen ezek az erők, ezek a mozgások jelen vannak, hiszen a csőhálózatban is áramlik a víz, és ha egy hirtelen lezárás történik, egy hirtelen üzemállapotváltozás történik, akkor bizony ilyen kosütések jöhetnek létre, amik óriási nyomás-hullámot tudnak generálni ebbe a zárt hálózatba, ami bizony gyenge pontokat meg fogja mutatni, és a gyenge pontokat tönkremenetelhez fog vezetni. Ez a csőhálózat korától, vagy a csőhálózat építési minőségétől, az anyagától, a talajtani viszonyoktól mitől függ, hogy melyik az érzékenyebb terület? Hát kollégáim nagyon sokat foglalkoztak ebben itt az elmúlt most már 20-valány évben, 70-72 olyan paramétert azonosítottak, ami befolyásolja gyakorlatilag a cső tönkremenetelét. Ebből nyilván a legfontosabbak a kor, az állapot, a fektetéskori specialitások, ha nincs megágyazva egy csőnek rendesen, akkor az ottani egyenetlenségek, olyan pontok, amik terhelnek egy vezetéket, a csőmozgás, a talajvízmozgás, a különböző korrozív összetevők és problémák, hiszen egy belvárosi környezetben ugye nagyon sok olyan korróziós lehetőség van, meg ok van, ami nehezíti ezeknek a vezetéknek az élettartamát. Nyilván minden csőszakaszra ebből a 70-ből más-más paraméterek és más-más mértékben okoznak terhelést, de ezen terhelések mentén ugye valahol a probléma akkor fog kijönni, amikor történik egy olyan állapotváltozás, ami aztán a legjobban legyengített felületnél már ugye elfárasztja az anyagot, és kihozza a tönkremenetet, és kihozza a csőtörést. Elméletileg tudnák a csőhálózatot önök meg mi úgy üzemeltetni, hogy mindig stabil legyen benne a nyomás, mint egy stabil motor úgy üzemelne, akkor az elméleti élettartama akár végtelen is volna? Hát sajnos nem, előbb-utóbb az elfogynak ezek a berendezések. Ugye volt egy időszak az 50-es, 60-as évek, amikor lelkesen fektették az akkor új úgynevezett Eternit csöveket, így az Eternit a nevében is benne van, gyakorlatilag az örökké valóságnak szánták, és úgy gondolták, hogy ez aztán tényleg a végtelenség fog működni. És sok szempontból egyébként jó az a cső, de sajnos a csőkapcsolatok azok egyszerűen alkalmatlanok arra, hogy ezt az Eternit jeligét valóra váltsák. Ott ugye sima alumínium meg acél csőkötéseket használtak, és hát egyszer elkorodáltak. Tehát a legtöbb problémánk ezekkel a régi elkorodált csőkapcsolatokkal van, hogy sorba adják meg magukat, és hát nyilván ott akkor megnyílnak a csövek, és elkezd folyni a víz. Tehát sajnos a rendszer nem homogén, nagyon sok rendszerelemből tevődnek össze, sok-sok kapcsolatból, sok-sok különböző elemből ugye jönnek a fogyasztói
rákapcsolódások, a rácsatlakozások, ahol megvannak furva a csövek, vannak rajta tolózárak, vannak rajta nyomáscsökkentők, vannak rajta szabályzók, vannak rajta különböző berendezések, és ezek bizony mind különböző kockázatokat és különböző állapotokat jelentenek a vezetékhálózat szempontjából, ami bizony eltérő mértékben tud elfáradni, vagy tudja reprezentálni azt, hogy már pedig ott egy meghibásodás keletkezhet. Kötél is ott a leggyengébb, ahol csomó van rajta, tehát nagyjából így kell elképzelni. Kell-e árvíz idején az érkező folyami szennyezés miatt az ivóvízünket pluszban kezelni, klórozni, fertőtleníteni, bármi extra tevékenységet vele csinálni? Igen, tehát nyilván gyakorlatilag a növekvő kockázatok miatt van számos olyan preventív intézkedés, vagy olyan megelőző intézkedés, amit ilyenkor életbe léptetünk. Az egyik, hogy ugye rendelkezünk úgynevezett ilyen komplex fertőtlenítő rendszerekkel, ilyen esetben gyakorlatilag árvízidőszakban, kisvízidőszakban, vagy asszály időszakában nem csak hagyományos klórral fertőtlenítjük a vizet, hanem ilyenkor bizony bekapcsoljuk az UV fertőtlenítőket is. Ezek hatalmas nagy UV-lámpák, tehát el lehet képzelni gyakorlatilag mint egy szolárlámpa tulajdonképpen bent a vízbe, és ugye az a céljuk, hogy azok a típusú szennyezők, amik esetleg rezisztensebbek, ellenállóbbak a klórral szembe, azokat ezzel az UV-fénnyel is kezeljük. Az UV-fény nagyon széles spektrumba gyakorlatilag megállítja a fejlődésüket, megállítja a növekedésüket, ergo gyakorlatilag a fertőző képességüket nagyon hatékonyan csökkenti. Tehát ez azonnali kezelés. Sajnos ugye nincs arra lehetőség, hogy az egész csőhálózatban minden UV-lámpa legyen, és ez biztosítsa a folyamatos védelmet, ezért bizony kell a klór, és ilyenkor nem azért, mert rosszabb lenne a termelt víz minősége, hanem ugye pont a védelem fokozása érdekében hatósági utasításra meg kell emelnünk a klórszintet is, tehát ilyenkor nem a szokásos 0,3 mg per liter vagy gram per köbméter értékkel megyünk, hanem ilyenkor föl kell emelnünk 0,5-re, sőt, hogyha magasabbra megy a víz, akkor 0,7 mg per literre is föl kell emelnünk. Ezt a változást nyilván a fogyasztók megérzik, mert nyilván az ember elsősorban a változást érzékeli, de azért azt is látni kell, hogy azért ez a klórszint még mindig sokkal alacsonyabb, mint mondjuk az uszodai klórszint, hiszen az uszodában gyakorlatilag alapból is 5 mg per literre klóroznak, tehát 10-szer olyan magas a klórtartalom az uszodában, mint az ivóvízben. Ez a klórtartalom, ez az ivóvízben az én otthoni kifolyó még kitart? Tehát ez úgy kell elképzelni? Ennek ugye pont az a lényege, hogy ha valami veszély van, akkor még tartson ki valamilyen részbe. Tehát nyilván, ahogy találkozik ez a klór bármilyen oxidálható anyaggal, ez csökken, és nyilván a fogyasztónál már ugye sokkal kevesebb jelenik ebből meg. Ezt mi a betáppontokon, illetve egyes utóklórozóknál biztosítjuk ezt a klóradagolást. A fogyasztóhoz már általában azért kevesebb érkezik. Nyilván azon függ, hogy ki milyen távol van tulajdonképpen ettől a klórozó ponttól. A távolabb lévő fogyasztóknál ez óvatatlanul alacsonyabb tud lenni, a közelebb lakók ezt kicsit jobban érzik, magasabbnak érzik. Tehát ebből a szempontból azért van különbség így a fővárosi víz, a fővárosi szolgáltatási terület egyes pontjai között. Tehát ha valaki elmegy mondjuk vendégségbe egy olyan helyre, ahol a közelben van egy vízgépház, ahol mondjuk pont egy ilyen utóklórozás történik, hogy nyilván másnak érzi a vizet, mint mondjuk a saját lakásában, a saját lakóhelyen. De nem szokott ebből probléma lenni, viszonylag kevés panaszt kapunk, de nyilván akinek érzékenyebb az óra, érzékenyebb az érzékelése, az ízérzékelése ezekre a dolgokra, az megérzi ezt a különbséget. Ugye szoktuk általában is mondani, hogy ha valaki egyébként a klórra érzékenyebb, akkor érdemes kitölteni egy kancsóba, vizet kirakni az asztalra, és 1-2 perc alatt gyakorlatilag teljesen standardé, teljesen szabadná válik, hiszen a klóra szabad víz légfelszínnel találkozó gyakorlatilag kijön a vízből, azonnal eltávozik, és ugyanaz az élvezeti értéke, mint egyébként bármikor máskor, és tudjuk, hogy egyébként nagyobb biztonsága jut el egészségesen a fogyasztóhoz, mint hogyha nagyisten valami problémával találkozna. Az UV-fénynek van valami utóíze? Kipróbálták? Nincs. Az UV-fénynek semmi íze. Az ízre nem gyakorol semmi hatást. Nagyon sokat próbálgattuk, nagyon sokat kóstolgattuk mi is, laborban nagyon sokat elemeztük, hogy bármilyen érezhető érzékszerv által észlelhető elváltozást okoz-e, de a legprecízebb, meg a legkifinomultabb érzékkel rendelkező kollégáink sem tudtak különbséget megállapítani. Vakteszteket csináltak az UV-fényre? Vakteszteket csináltunk, így van. Ez egy nagyon érdekes dolog, ez a vakteszt. Ugye a nyílt napjainkon azért rendszeresen fordul az elő, hogy különböző vizeket kiteszünk és kóstoltatjuk a fogyasztókat, hogy hát állapítsa akkor meg, hogy melyik az ásványvíz, melyik az ivóvíz, melyik honnét érkezett, és nagyon érdekes egyébként, hogy a fogyasztók nagyon nagy része, ha azt nézem, hogy ez nem csak ugye Budapesten történik, hanem vidéken is, akkor általában a csapvizet, az ő csapvizét érzi a legízesebbnek, meg a legjobbnak. És minden mást, ami szokatlan számára, ami ismeretlen számára, azt szokatlannak és ismeretlennek és nem jónak érzékel.
De ez így szerintem így normális, tehát nyilván ez egy fontos dolog, hogy egyébként amihez hozzá vagyunk szokva, azt igenis jónak érezzük és jónak tartjuk. Ebből a szempontból egyébként Budapest azért jó, mert itt azért nagyon kicsi a változás. Ebből a szempontból egy nagyon robusztus rendszert működtetünk, szinte folyamatosan azonos műszaki paraméterek mentén. Az egész rendszer úgy van kialakítva, hogy a változásokra nagyon figyel és nagyon minimális szinten tartja ezeket a mozgásokat. Nyilván így árvíznél, illetve a szájnál azért megjelennek ezek, és akkor közben érzékelhetőek ezek a változások, de egyébként nincs, tehát kockázat viszont nincs ezen a téren. Pont azért tesszük ezeket a módosításokat, azért kell kicsit magasabb biztonsággal működtetnünk ezeket a rendszereket, hogy a fogyasztói érzet meg a fogyasztói biztonság az ne sérüljen. A mi lakóházaink csatorna, vagyis vízvezetékrendszere az képes elrontani a vízművek által szolgáltatott vizet? Vagy nem képes elrontani? Ezen óriási vita van mindig. Hát, sajnos van kockázata, ezt kell mondanom, hogy van kockázata a belső hálózatoknak. Ugye főleg azoknál a házaknál, ahol nagyon összetett, meg nagyon hosszú belső hálózatok vannak. Hát mi ugye több ezer kilométer, majdnem 7000 kilométernyi csőhálózatot üzemeltetünk, és látjuk, tapasztaljuk, hogy az üzemeltetés az nem arról szól, hogy megnyitom a vizet, és akkor folyik, amikor elzárom, akkor meg nem folyik, hanem ezzel foglalkozni kell, rendszeresen ellenőrizni kell, karban kell tartani, ki kell cserélni azokat az elemeket rajta, amik rendesen problémásak, elzárókat, szabályzókat, egyebeket. És bizony időnként ezeket öblíteni kell, takarítani kell, tehát rendszeres feladat van velük, amit bizony a belső hálózatokon nagyon ritkán végeznek el a fogyasztók, vagy nagyon ritkán kérnek meg szakembert, hogy végezzenek a hálózatokon. Most már az odáig eljutottunk, hogy nagyon sok olyan társasház van, aki megkeres bennünket, hogy legalább vizsgáljuk meg a vízminőséget házon belül, és menjünk ki, végezzünk egy laborvizsgálatot, de ebből nagyon ritkán lesz az, hogy tartsuk már karba a hálózatot, és tegyük rendbe a belső hálózatokat is, amit egyébként nagyon szívesen megcsinálunk, és van erre ajánlatunk, akár lakóközösségek számára is. De ezekkel foglalkozni kell, ezeket öblíteni kéne, rendbe kéne tartani, és bizony fel is kell újítani, tehát sajnos még nagyon sok olyan belső hálózat van azért a budapesti rendszeren, ahol, hát nehogy Isten, a hálózattal megegyező korú, tehát 80-90 meg 100 éves belső hálózatok, hálózatszakaszok is lehetnek a fogyasztói hálózatokon. Ezeknek a felújítása, a cseréje, a rendbetétele az sajnos, hogy is mondjam, eléggé vegyes állapotú. Vannak olyan házak, ahol erre fordítottak, és amikor mondjuk egy komolyabb felújítás volt, akkor rendbetették a belső ivóvízcsőhálózatot is, de sajnos van nagyon sok, ahol elhanyagolt állapotban ott vannak, és bizony komoly felújítási igény lenne, hogy ezeket rendbe tegyék. Egyelőre a lakóközösség még nem érzi szükségességét, pedig erre biztatunk mindenkit, hogy azért nyilván érdemes ezzel foglalkozni. Az, hogy miből van a lakossági csőhálózat, hogy ólomcsőe, rézcsőe, acélcsőe, műanyagcsőe, nem tudom mi van még, ez számít? Hogyne, természetesen. Tehát egyik oldalon nyilván gyakorlatilag az életkor szempontjából ez egy meghatározó dolog, hogy melyik cső mit bír és milyen módon működik. Másrészt meg különböző mértékű kockázatokat jelentenek. Most már annak idején ugye 20-as, 30-as években, még az 50-es évek elején is gyakorlatilag nagy számba épültek be azért ólomvezetékek, vezetékszakaszok. Ugye nem mindenhol ólomot építettek, de az volt a legegyszerűbb, nem volt flexibilis cső. Tehát nyilván az ólomcsőt lehetett ugye legegyszerűbben hajlítani, avval csinálták a könyököket, az idomokat, avval alakították ki azokat a lépcsőket, meg eltéréseket, ami miatt nem jött össze mondjuk két csővég, és akkor össze kellett kapcsolni. Tehát egy könnyen alakítható, könnyen kezelhető cső volt, és minden vízvezetékszerelő annak idején az ólommal tudott a legegyszerűbben így dolgozni, ez volt a legkönnyebben elérhető. Tehát sajnos ez a kockázat beépült, azóta tudjuk, hogy azokon a vezetékeken, ahol ólomvezeték van, bár amikor én megszülettem, az akkori ivóvíz határértéknek az még megfelelt, és nem volt vele probléma, de most már olyan sokat szigorodott gyakorlatilag ez a határérték, ugye gyakorlatilag a 10-ére ment le az ivóvízben megengedett ólomtartalom, hogy ezt a határértéket már sajnos átlépi, hogyha ólomcső van bent, akkor bizony rizikós és oldott ólomtartalom az megjelenhet az ivóvízbe, és már határértéket sért. Ezért buzdítunk mindenkit arra, hogy nyilván az ólomcsövektől meg kell szabadulni. Mi a közhálózaton nagyrészt meg tudtunk tőlük szabadulni, tehát most már ismereteink szerint nincs, vagy csak nagyon minimálisan fordul elő egy rövid szakaszon még fogyasztói bekötésen ilyen jellegű probléma. Ezeket még nyilván folyamatosan cseréljük, ahogy rájövünk, hogy ott még nagy Istennél előfordul, de bizony a belső hálózatokon lévő ólommal kell foglalkozni, és fel kell tárni, és fel kell számolni. Ezt nyilván csak laborvizsgálatokkal lehet egyértelműen megállapítani, és hát sajnos általában ez egy bontási munkákkal is jár, fürdőszobát, konyhát, egyéb területeket érint, de ezek fontosak, hogy mondjuk legalább egy fürdőszoba felújítással, egy konyha felújítással együtt ezek is rendbetételre kerüljenek. Meg lehet óvni az ivóvízhálózatot az otthoni szennyvíztől? Egyszer egy vízvezetékszerelő magyarázta, hogy a visszacsapó szelep az nem vicc, az azért van, hogyha belejtem a tusrózsát a moslékba, akkor nem bírja visszaszívni a hálózatba. De azt is mondta, hogy ezt sokan kiszerelik ám, mert ezt karban kell tartani. Hát
Igen, tehát a visszacsapók ebből a szempontból egy karbantartás igényes berendezések, és hogyha nem foglalkozik vele valaki, akkor nyilván elveszíti a funkcióját, elveszíti azt a képességét, hogy elzárja a vizet akkor, amikor szükség van rá. Alapvetően az úgy van kialakítva egy vízellátó hálózat és a szennyvízelvezető hálózat is, hogy nyilván szeparáltan, megfelelő védőtávolságokkal, egyéb ilyen szempontokkal van megépítve, és ha szabály szerint van megépítve, akkor ez a kockázat minimális. De azért azt is látni kell, hogy azért van számos olyan, hát főleg belső hálózat, ahol ez a szabályszerűség ez nem mindig jött össze, vagy nem mindig úgy jött össze, hogy kellett volna, mert éppen valami más közműnek, vagy más csatlakozásnak, vagy más egyéb elemnek kellett az a hely, meg pont ott volt mondjuk egy betontuskó, és akkor azt nem akarta senki levésni, hanem inkább kikerült, és akkor ne adj Isten túl közel került egymáshoz a két vezeték, vagy ne adj Isten az ivóvíz fölé került a szennyvízcsatorna, és nyilván, hogy ha elkezd csöpögni, akkor az lefele csöpög, és nem fölfele. És hát nyilván innét kezdve azért lehetnek kockázatok. Ezekre igyekszünk fölhívni a fogyasztók figyelmét, ahol ilyennel találkozunk, és nem véletlenül kérjük be mondjuk egy új építésnél ugye a belső építésznek a terveit, a közmű kialakításra vonatkozó terveket, pont, hogy lássuk, hogy milyen kialakítások mentén és milyen kockázatok mentén valósul meg egy belső hálózat. De azért volt egy 40-50 év, ugye a háború után gyakorlatilag a 90-es évek elejéig, amíg ezt nem vették komolyan, és nem nagyon foglalkoztak vele, és itt innentkezve nagyon sok olyan kockázat épült be sajnos a belső hálózatokra, sőt, tehát a közműhálózatokra is, amit bizony föl kell számolni, rendbe kell tenni, és ez folyamatos munkát ad egyrészt a közműüzemeltetőnek a közhálózat területén, másrészt meg nyilván a lakóknak ugye a belső fogyasztói hálózatokon. Hol szolgáltat még a fővárosi vízművek a fővároson kívül? Meddig ér el a cső? Hát mivel ugye a víztermelésünk Kisoroszitól Szászhalombattáig tart, így nyilván logikusan gyakorlatilag azokon a településeken, amik a vízbázis környezetében vannak, mind a Szentendrei-szigeten, mind a Valparton, mind pedig ugye lent a déli területeken, a Csepel-szigeten, illetve egész Szászhalombattán, mint egy 11 agglomerációs településen látunk el ugye hát a komplett szolgáltatást, tehát nem csak vízszolgáltatással foglalkozunk, hanem víz- és szennyvízszolgáltatással együtt, hiszen alapvetően az a fő irány a szabályozásban, hogy egy szolgáltató lásson egy települést. Budapesten van ez a sajátosság, és Bécsben ugye, hogy külön cég, külön szervezet látja el a víz- és szennyvíz szolgáltatást, bár itt Budapesten ugye van ebben egy ilyen svéd csavar, hogy attól függetlenül, hogy a vízszolgáltatók mi vagyunk, és az FCM ugye a csatorna szolgáltató, de a legnagyobb szennyvíztelep, a budapesti központi szennyvíztisztító telep, az 14-ben megépült, akkor épp az akkori jogszabályi követelmények okán mégiscsak a vízművekhez került üzemeltetésbe, és azóta is a vízművek működteti ezt a szennyvíztelepet, ami eléggé speciális létesítmény, ugye nagyon új és nagyon modern, de nyilván így egy eléggé sajátos felállása van, hogy csak szennyvíztelepként, úgymond csatlakozó szolgáltatásként nyújtjuk a szennyvíztisztítást. Mi történik, amikor nagyon magas a víz a szennyvíztisztító teleppel? Az valahol van a tengerszint fölött a víz, azért lehet ennél magasabban is. Hát hogyne, ugye számos agglomerációs településben is ezzel küzdünk, hogy az ott lévő infrastruktúra, az ott lévő szennyvíztelepek, az ott lévő csatornahálózat ilyenkor bizony víz alá kerül, és ilyenkor fontos ennek a zártságának a biztosítása, megakadályozni azt, hogy a Duna vagy más víz bejusson, vagy ne is szennyvíz kijusson. Ugye ahhoz, hogy ezt a szolgáltást fönn lehessen tartani, ahhoz el kell tudni szeparálni, és kellően zártan kell tudni működtetni, hogy bizony a telep képes legyen működni. És nagyon sok helyen a telep, illetve a telep után a kibocsátás, meg a kibocsátó befogadó vízszintje az bizony egy komoly korlátozás, mert bizony, ha a Duna olyan szintre emelkedik, hogy már nem lehet kibocsátani, vagy nincs olyan árvízi szivattyú, ami el tudna távolítani a telepről a tisztított szennyvizet, akkor bizony ott komoly fennakadások vannak. Ezekről elég sokat lehetett hallani a korábbi árvizek során. Ma azért eljutottunk oda, hogy minden ilyen telepünkön gyakorlatilag megfelelő technológiai kialakítás van annak érdekében, hogy akár magasabb Duna vízszintnél is biztonsággal működjön. Épp a BKSZT ebben a szempontból egy érdekes példa. Annak idején, amikor tervezték a BKSZT-t, ez nem volt olyan régen, ez 80-as években, akkor a Dunán a mértékodó árvíz szint az még 8 méter 30 centiméter volt. Mint látjuk, ugye most is más a levonuló árhullám. És a jövőre is más lesz valószínűleg. És így jogos a kérdés gyakorlatilag, hogy és egyébként a magasabb árhullámnál ez hogy tud működni? Hát nyilván gyakorlatilag megléptük azokat a kiegészítő beruházásokat, konkrétan kialakítottunk egy olyan speciális bukóműtárgyat, ami pont azt a célt szolgálja, hogy a nagyisten nagyon nagy mennyiségű szennyvizet kell nagyon magas Dunavízállásnál is kijuttatni a telepről tisztítva a Dunára, akkor az biztonságosan megtörténjen, tehát olyankor tulajdonképpen egy bukóműtárgyon keresztül tudjuk ezt a telepről leengedni. Ennek a működésére
idén ebben az árvízben nem volt szükség, és én remélem, hogy nem is lesz. Nyilván a hétvégi eső az ebből a szempontból majd kérdéses lehet, hiszen ez azt kell gyakorlatilag, hogy tényleg nagyon nagy mennyiségű víz tisztítására legyen igény, tehát nagy mennyiségű víz jön be a telepre, és együtt magas Dunavízállás mellett kelljen tudni ezt kijuttatni a telepről. De ennek van egy fizikai korlátja? Hát hogyha a Duna magasabb, mint a szennyvíztisztító telepen lévő víz, akkor ugyan át lehet szivattyúzni, de az valahol vissza fog folyni, ha csak nem építenek a következő néhány kilométeren egy gátat. Hát ugye, hogy kell elképzelni? Így van, hogy minden műszaki berendezésnek van egy fizikai korlátja, az egy nagyon fontos dolog, tehát nyilván minden valameddig használható és valamennyit tud, tovább annál nagyobb kapacitások nem jönnek ki belőle, de alapvetően nyilván benne vannak ebbe a telepbe azok a kapacitások, amik mentén, amelyek segítségével gyakorlatilag ez a telep biztonságosan működik. Tehát maga a telep egyébként alapvetően magasabb szinten működik, magasabb üzemvíz szinten működik, mint a Duna akár 9 méteres vízállásnál, de viszont a kivezető műtárgynak a kapacitása az nyilván a csőátmérő és a hidraulikai tulajdonságai okán gyakorlatilag korlátos. Az, hogyha ennek a korlátnak a határára jut, és már nem tudjuk az emelt Dunavízszint miatt gyakorlatilag biztonságosan ezen a csövön keresztül kijuttatni a vizet, akkor kell ez a bukóműtárgy, ami, ahogy mondtam, még mindig magasabban van azért, mint a Dunai vízszint. Van egy elméleti maximuma a Budapesten kezelhető csatorna víznek, meg esővíznek? Természetesen ez nyilván az itt lévő műszaki berendezéseknek a fizikai kapacitásából adódik. Nyilván mindenhol más, tehát hol a csatornahálózat, hol az átemelők, hol a tisztítótelep, de valahol egy korlátot jelent, és nyilván ebből mindig a legalacsonyabb az, ami az rendszer korlátként megjelenik. Például a bécsi árvízkezelés tapasztalataiból Budapesten lehet valamit tanulni? Ott ez egy másik város, de hát nagyjából velünk együtt fejlődött, csak volt egy 40 év előnyük egy másik rendszerben. Hát hogy nem? Tehát ebből a szempontból fontos a nemzetközi kapcsolat, és fontos, hogy lássuk és tanuljunk egymás tapasztalataiból, fontos az, hogy megosztjuk ezeket a tudásokat. Nyilván egyébként egy ilyen árvíz levonulása után az összes szakmai szervezet összegyűjti azokat az információkat, azokat a tudásokat, amik képzettek, amik összegyűltek így a szolgáltatóknál, ezeket megosztjuk, különböző kiadványokba kerülnek, ezekről különböző szakméradások készülnek, tudományos értekezések készülnek ezekről, és hát mindenki leszűri azokat a konzekvenciákat, hogy mi mentén lehetne javítani, fejleszteni, erősíteni azokat a létesítményeket, amikkel ilyenkor biztonságosan kell működni. Tehát nyilván a bécsiekkel is ebből a szempontból szoros kapcsolatunk van, de hát szoros kapcsolatunk van számos más nemzetközi szervezettel is, akik ne adj Isten már tavaly előtt is egyéb időszakokban küzdöttek ilyen komolyabb árvizekkel. Hát most mi fogunk tudni mesélni nekik gyakorlatilag, hogy a budapesti árvíz pontosan hogy nézett ki, és nyilván fontos lesz az is, hogy a bécsi kollégákkal is átbeszéljük azt, hogy ez Bécsen pontosan milyen tapasztalatok és milyen tanulságok mentén működött, és abból mi az, ami hasonló, és mi az, ami eltérő a budapesti viszonyokhoz képest. De ezek fontos lehetőségek és fontos keretek ahhoz, hogy a kollégák szakmai fejlődése is töretlen legyen. A vízművek szempontjából vannak a védekezésnek szakaszai? A főváros csatornázási művek vezérigazgató helyettese mondta, hogy van 3 szakasz, amikor jön a víz, amikor itt van, meg amikor megy. És hát az is egy veszélyes szakasz, amikor éppen megy. A vízműveknél ez hogy van? Hát nyilván, tehát ebből a szempontból az ár levonulása, tehát az ár hullámnak a jellemzői, az, hogy éppen mikor növekszik, mikor tetőzik és mikor vonul le, az nyilván az árvízvédekezés, illetve a létesítmények üzemeltetése szempontjából jelent egy korlátot. Ahogy mondtam, hogy a számos olyan kutunk van, amit vízi úton kell ilyenkor megközelítenünk, és ennek nyilván van egy kialakulás, egy folyamata, hogy mikor jutunk el ugye arra a szintre, hogy már hajózhatóvá válik az adott terület, már csak hajóról lehet megközelíteni a területet. Annak nyilván van egy szervezettsége, hogy az ár magasabb, tehát az árhullám levonulása során a magasabb vízállásoknál ezt hogy miként csináljuk, és nyilván a levonulásnál ugyanezek a kockázatok ugye fönnállnak, hogy mikor van az a szint, amikor már a különböző hordalékok, lerakódások, a morfológia változása okán nem biztonságos a hajózás, és egyéb más módon kell ugye kezelnünk a létesítmények üzemeltetését. Ebből a szempontból nyilván nem jó az, hogyha hosszan elhúzódó az árvíz, az egy nagyon nagy kockázatot jelent, és nyilván számos ugye, az ár levonult, akkor azért mindenképpen a védművek már meggyengülnek, minden átázott, minden nedves, sokkal könnyebben történnek olyan nem várt események, amik nagy műszaki meghibásodásokat is eredményeznek. Tehát nyilván a levonulás ebből a szempontból mindenképpen egy kockázatos, ami sokkal nagyobb odafigyelést igényel, és nehezített még avval, hogy ilyenkor a kijutás, a közlekedés is eléggé hibrid és eléggé sajátos módon kell, hogy tudjon megvalósulni, hiszen már nem biztos, hogy a hajóval biztonságosan meg lehet közelíteni egy létesítményt. Ugye, árvíz után az elöntött területeken a saját ingatlanát mindenki fertőtleníti. A vízművek ugyanezt csinálja a kutak környékén? Hát a kutak környékén így van, tehát természetesen a kutak környékét nekünk is rendbe kell tenni, tisztítani kell, takarítani kell, az ártereken össze kell tenni az oda szállított hordalékot, szemetet, úszadékot, ezek óriási feladatok.
ugyan a 130 kilométernyi Duna szakaszon, hát 1000 tonna számra képződik ilyenkor az a hulladék, az a szemét, amit bizony el kell távolítani ahhoz, hogy a vízbázis biztonságban legyen tartható, hogy ne legyenek olyan hulladékok, olyan szennyezők, amik nehogy Isten a vízbázis elszennyeződését okozhatják. Ezek nyilván olyan utómunkák, amik fontos része azért az árvízvédekezésnek, és ezeket szervezni és kezelni kell. Mi ezt alapvetően a büntetés végrehajtási szervekkel közösen rájuk támaszkodva tudjuk kezelni. Ilyenkor nyilván gyakorlatilag a büntetés végrehajtás besegít számunkra azok a feladatokba, amit a védterületen el kell végeznünk. Agglomerációs települések vízellátásában az elmúlt nyarakon volt probléma. Érden, magasabban fekvő területeken korlátozni kellett, nem volt víz, nem lehetett medencét tölteni, volt probléma. Ezeket valahogy ki lehet egyensúlyozni, vagy egyszerűen túl sokan költöznek oda? Hát ugye azt kell látni, hogy van számos olyan település Budapest környéke egy nagyon népszerű lett. Tehát az agglomeráció egyszerűen népszerű lett, nagyon sokan költöztek ki, illetve nagyon sokan költöztek föl vidékről ezekben az agglomerációs településekre. Nem azért, mert nem szerettek volna Budapestre költözni, egyszerűen az észszerű indok számukra az volt, hogy az eladott vidéki otthonból hát az agglomerációba tudtak maguknak új otthont venni, vagy újszerű módon megoldani az elhelyezésüket. És ezt tűnt gyakorlatilag egy kezelhető, meg egy menedzselhető távolságnak Budapesttől, hogy be lehet jutni a munkahelyre, és az naponta még menedzselhető, bár úgy gondolom, hogy aki ebbe belekóstolt, azt tudja, hogy ez egy nagyon nehéz történet, azért mégiscsak egy életminőség szempontjából nem mindegy, hogy az ember mennyit ül naponta az autóba, és azt tudjuk, hogy az agglomerációból bizony esetenként nagyon-nagyon sok időt el kell tölteni az, hogy az ember mondjuk a város másik végére átjusson. Túlnőttek ezek a települések. Van olyan településünk, ami az elmúlt 10 év alatt gyakorlatilag megduplázta a lélekszámát, tehát kétszer annyian laknak kint, és ugye nem csak a víziközmű infrastruktúra, de az úthálózat, a bolthálózat, az óvodahálózat, az iskolahálózat, az egészségügyi szolgáltatás egyszerűen nem követte le ezeket a változásokat. Egyszerűen nem tud kiszolgálni a település annyi embert, ahányan most már ott kint laknak. Ez egyes településeken nagyon komoly problémákat okoz, hiszen ott már komoly ellátásbeli gondok is lehettek az elmúlt nyarakon. És tudjuk, hogy nyilván ez is igazából ilyen környezetfüggő, mert persze ugye van a csőnek egy áteresztő képessége, és ki tud szolgálni sok fogyasztót, csak ugye az a kérdés, hogy ez a sok fogyasztó még hány plusz csapot, hány plusz medencét, hány plusz slagot nyit meg az automosáshoz, a kertilocsoláshoz, és bizony lehetnek olyan időszakok, amikor ez egyszerűen meghaladja már azt a kapacitást, amit egy csőhálózat ki tud szolgálni, vagy ha ne adj Isten, ez még tetőzve van mondjuk egy meghibásodással, amikor kiesnek a kapacitásból jelentős vezetékek, kiesnek a kapacitásból jelentős kutak, létesítmények, bármi egyéb, akkor pedig nyilván a termelési vagy a kiszolgálási szolgáltató oldalról hiányoznak azok a kapacitások, amik mentén biztonsággal ki lehet szolgálni a fogyasztókat. Ebből láttunk sajnos többet az elmúlt időszakban, ugye tavaly télen ez az érdi törökbálinti problémát, illetve hát nyáron gyakorlatilag a régió más területein nagyon sok településen volt ebből probléma. Hát az mindenképpen egy önkormányzati döntés kell legyen, hogy ezt hogy kezelik le. Utána mennek ezeknek az igényeknek, fejlesztik a úthálózatot, közműhálózatot. Van, aki nem a több területet vagy más módon szabályozzák, és nem engednek ki több települést, nem engednek további növekedést a településeken. Itt azért el kell azt mondanom, hogy Nyugat-Európában nagyon érdekes példák vannak erre, ami mindenképpen megfontolandó, és szerintem azért itthon is foglalkozni kéne ezzel, bár még nem tartott a szabályozóhatóság, és nem tartanak ott a törvényalkotók, hogy ez asztalra kerüljön. Ugye ez a szürke vízhasználat, mert ugye egy ingatlannak a vízhasználatát, tiszta vízhasználatát azért nagyon szépen lehet csökkenteni, hogyha van alternatív vízhasználati lehetőség. Kézmosó vízzel öntöm le a WC-t. Például, ugye ez most így hülyen hangzik, mert kézmosó vízzel öntöm le a WC-t, de ezt ki lehet építeni. Jó, de nálunk ehhez vödrözni kell, Svédországban meg automatikusan le van építve. Például Barcelonában gyakorlatilag ilyen intézkedést hoztak, hogy új építési ingatlant csak úgy lehet építeni, hogyha legalább a fürdőszobában a zuhanyzó és a kézmosónak a vizét azt összegyűjtik és másodlagosan hasznosítják. Tehát vissza van vezetve valami másodlagos hasznosításra. Ezzel a barcelonai vízben azt mondja, hogy 30%-kal tudta mérsékelni az új ingatlanoknak a vízigényét, ami azért nagyon jelentős szám. Tehát igazából ez egy komoly megoldási lehetőség ezen a téren, de azt látom, hogy itthon még az épületgépész szakma sem tartott, hogy ezeknek a műszaki megoldását tudja kínálni a fogyasztóknak, és tudjon érvelni. Társasházi lakáson belül, ami egyszintes, elég nehéz lehet ezt kiépíteni.
Hát bárhol ki lehet építeni, úgy gondolom, hogy az ember eljutott a Holdra, gyakorlatilag tulajdonképpen mindent meg tudunk csinálni. Kérdés az, hogy akarjuk-e, meg hogy megérje. Tehát úgy gondolom, hogy alapvetően a motiváció az a nagyon nagy kérdés, hogy mi motivál bennünket. A vízdíj például motiválna. És igen, tehát amíg nagyon alacsony a vízdíj, ugye ilyen alacsony lakossági vízdíjaknál igazából nincs a lakosság arra kényszerítve, vagy bármibe gondolkodjon, mert minden más olcsóbb, vagy minden más drágább, bármit gondolna végig, akárhova akar még 3 méter vezetéket, vagy egy tartát, vagy bármit beépíteni, sokkal drágább, mint egyszerűen megoldani a tiszta vízzel. 1 liter átlagos ásványvíz árát, azt tudjuk. Azért nem az extrát mondom, mert az a csillagoség is lehet. 1 liter víz most mennyi? 1 köbméter víz. Csak köbméterre 1000 liter víz, ugye 1 köbméterről beszélünk, hogy 1 köbméter vízára szerepel a számlán, az ugye Budapesten 267 forint. Tehát nettó 200 forint alatt van egyébként. Az ára 260. 1 köbméter. 1 köbméter, 1000. A boltba ezért egy 3 decis ásványvíz palackot. Bevegyünk a boltba, ha nagy palackba vesszük, akkor az 1 köbméter, ugye ez raklapon is fér el, akkor ez ugye 70 000, 80 000 forint körüli árat jelent. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt 1 órában Csörnyei Géza, a fővárosi vízművek vezérigazgatója volt az aréna vendége. A műsor elkészítésében Illis László, felelős szerkesztő, és Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták a beszélgetést, akkor javaslom, iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következő beszélgetést automatikusan kapják majd meg, anélkül, hogy külön kutatni kéne utána. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.